Mondjátok utána. Mennyei Atyám, köszönöm a szellemi fegyvereket, és a Jézus nevében fölveszem most a szellemi fegyvereket. Szent Szellem által fölveszem a fejemre az üdvösség sisakját, az üdvösség reménységét, amely az én lelkem erős és bátor horgonya, amely benyúlik az Isten jelenlétébe, szentek szentjébe, és megtartja az én lelkemet Isten jelenlétében. És felövezem az elmém derekát józansággal, és tökéletesen reménykedek abban a kegyelemben, amit Jézus Krisztus hoz el nekem, amikor megjelenik. Mert ő hűséges, hogyha elkezdte bennem a jó munkát, be is fogja fejezni azt. Ezért megtagadok minden depressziót, csüggedést, kudarcérzést, sikertelenségérzést, letargiát, erőtlenséget, reménytelenséget, aggodalmaskodást, anyagi élet miatt, minden miatt való aggodalmaskodást, panaszkodást, csüggedezést, és parancsolom neked, hogy távozz a fejemről Jézus nevében, Szentlélek ereje által, és minden gondomat az Úrra vetem, mert ő neki gondja van rám. Minden gondomról szól egy ígéret, és ezért én az ígéretre nézek, az ígéreten elmélkedek, és nem a gondon. Jézus nevében fölveszem az igazság melvasát, amely a megigazulás melvasa. Mert meg van írva, megigazultam hit által. Békességem van az Istennel, szabad bejárásom van az ő kegyelméhez. Meg van írva, nincsen immár semmi kárhoztatásom, mert a Krisztus Jézusban vagyok. Nem test szerint élek, hanem szellem szerint. És a Jézus Krisztusban lévő élet szellemének a törvénye felszabadított engem a bűn és a halál törvényétől. Ezért a bűn többé rajtam nem uralkodik. És Isten igazsága vagyok Jézus Krisztusban. Ezért kivetek minden kárhoztatást, minden vádlást, bűntudatot, bűnérzést, varázslást, igézést, vallásos károsztatást. Jézus nevében, szívemből megtagadom ezeket, és parancsolom, hogy távozzatok tőlem. Jézus nevében, Szentlélek ereje által. Fölveszem az igaz lelkűség övét. Igazság által vagyok erős. Nem gondolok a nyomorral, mert nincs mit félnem, és a rettegéssel, mert nem közelít hozzám. Aki ellenem összegyűl, elesik általam, mert nem az Úrtól van, ha összegyűlnek ellenem. Egyetlen ellenem készült fegyver sem lehet jó szerencsés, és minden nyelvet, amely velem perbe száll, kárhoztatok, mert ez az Úr szolgáinak az öröksége, és az ő igazságuk, amely az Úrtól van. Ezért megerősítem magam az Úrban. Megtagadok minden erőtlenséget, gyávaságot, bátortalanságot, határozatlanságot, döntésképtelenséget, bizonytalanságot, Jezabel szellemét, Jezabel varázslását, Jézus nevében, és parancsolom, távozz tőlem, Szent Szellem ereje által. Fölveszem a békesség evangéliumának a készségét, békesség saruját,
Megbocsátok minden ellenem vétkezőnek, de csak az embereknek, démonoknak, gonosz angyaloknak nem bocsátok meg, hanem a békesség Istene megrontja a sátán az én lábaim alatt hamar. Hatalmat kaptam, hogy járjak és tapossak, kígyókon és skorpiókon, és semmi nem árthat nekem. Megbocsátok minden testvéremnek is, minden ellenem vétkezőnek, csak megáldom őket megtérés kegyelmével, Jézus nevében, Szentlélek ereje által. Fölveszem a hit pajzsát, amellyel a gonosznak minden tüzes nyilát megoldhatom. Itt pedig a reménylett dolgok valósága, és a nem látott dolgokról való meggyőződés. Meg vagyok győződve róla, hogy Jézus Krisztus él bennem, Isten szelleme él bennem, az Atya él bennem, angyalok vesznek körül, tüzes szekerekkel, az Úr velem van, kicsoda van ellenem, kicsoda károsztathat engem. Isten az, aki engem megigazít, és megtagadok minden hitetlenséget, minden kételkedést, aggodalmaskodást, zugolódást, materializmust, Jézus nevében. Mert megvan írva, hitáltal volt Mózes olyan erős, mintha látná a láthatatlan. Ezért én a láthatatlanra nézek, és nem a láthatókra. Fölveszem a szellem kardját, amely az Isten igéje, emésztő tűz, sziklazúzó pöröly, kétélő éles fegyver, közel van hozzám, nem távol, nem a mennyben van, nem a föld alatt van, hanem a szívemben és a számban van a hitbeszéde, amelyet hirdetünk. Kivetek a számból minden hitetlen beszédet, negatív beszédet, panaszkodást, nyapogást, zugolódást, depressziót, szomorú beszédet, önsajnálatot, szidalmazást, testvérek megszólását, pletykálást, más dolgába avatkozást, rágalmazást, hazugságot, trágárságot, káromkodást, cigarettát, Jézus nevében, bolondüres beszédeket, és Isten igéjével betöltöm a számat. Jézus nevében, Szentlélek ereje által, fölveszem a dicséret palástját, csüggedtség szelleme helyett, csüggedés szelleme, távozz tőlem, semmi közöm hozzád, és dicsérem az Urat szüntelen, imádom és tisztelem, hálákat adok és magasztalom, örülök és örvendezem az Úrban, s a fejemre gyászhamúja helyett örömolaját kézrátevéssel fölkenem Jézus nevében. Fölveszem a szeretet kötelét, szeretem a testvéreimet, sőt a kívülvalókat is, de főleg a testvéreimet. És megbocsátok, és kérlek, nekem is bocsáss meg, Uram, és hozz egységbe a gyülekezetet. Jézus nevében, a békesség kötele által, szellem egységében. Fölveszem mindezek fölébe Jézus vérét, amely az én váltságdíjam, húsvéti bárányom vére, amely miatt a pusztító nem illethet. És kérlek, itass át, járj át teljesen, most ki ebben a vérben, bőségesen árazd rám, mintha dézsából öntenék, vegyél körül ezzel a vérrel, és kérem ezt a vért,
szívemre, szellememre, lelkemre, elmémre, testemre, tagjaimra, atmoszférára magam körött megállhatott kézrátevéssel, családtagjaimra,